Az elmúlt időszakban azért robotizáltam itthon egy csomó mindent, például a fűnyírást, a fűnyíró robottal, a porszívózást, a porszívó robottal, illetve még néhány apróságot. Eljött az a pont, amit én nagyon vártam, ugyanis van még ezeken kívül egy olyan takarítási tevékenység, amit a hátam közepére sem kívánok, nyilván a családtagjaim hátára sem, ez pedig nem más, mint az ablakmosást. Ma pedig ezt fogjuk robotizálni ezzel a kis cuccal. Ő nem más, mint a Fmart, nem Smart, hanem Fmart, ő a Fmart V6-os, ami egy baromi intelligens AI vezérelt ablakmosó robot, amit meg tudsz vásárolni a Geekbuyingon, a leírásban található vásárlási linkkel és a kuponkóddal együtt. Ha ezt a kettőt egyben használod, akkor kevesebb, mint listaáron meg tudod vásárolni. A listaára egyébként körülbelül olyan 40 és 50 ezer forint között van, ugye dollár vagy hát euró függő az aktuális ára, és a kuponkódunkkal ennél ugye még olcsóbb lesz. Amikor kiderült, hogy kipróbálhatom, illetve megnézhetjük ezt az ablakmosó robotot, én azon gondolkoztam, így látva főleg az alját, hogy ez hogy a túróba fog fönnmaradni az ablakon. Biztos, hogy nem fog fönnmaradni az ablakon, és biztos vagyok benne, hogy az első teszt során le fog szakadni, összetörik, és baromi kellemetlen helyzetbe kerülök. Nem így történt. Ugyanis ha hiszed, hanem ez a robot olyan szinten rácuppantja magát az ablakra, hogyha nem kapcsolod ki, konkrétan az ablak táblával együtt tudod levenni róla. Na de kanyarodjunk vissza az elejére, és nézzük meg, hogy mit ígér maga a cucc. Képes 3800 Pascal erőteljes szívóerőt kifejteni, ezáltal fönn tud maradni bármilyen ablaküvegen. De nem csak sétál az ablaküvegen, hanem ultra hangos vízpermettel is képes beszórni azt, és ezzel takarítani. Az ablaküvegen a tájékozódást AI biztosítja neki, egészen pontosan az AI Slam nevű navigációval van felszerelve. Van hozzá távirányító és mobil alkalmazás is, bár a takarítás során kábelhez van kötve, van benne egy úgynevezett UPS tartalék akkumulátor is, ha esetleg elmenne az áram otthon, vagy történne vele bármi, akkor sem fog leszakadni az ablaküvegről. Így a gyártó alkalmasnak találja beltéri ablakhoz, kültéri ablakhoz, magasságban lévő ablakhoz, keret nélküli ablakhoz, bármilyen ablakhoz, aminek van üvege. Márpedig azért a legtöbb ablak rendelkezik üvegtáblával. Szóval, ha neked olyan ablakaid vannak otthon, amelyek rendelkeznek üvegtáblával, akkor alkalmas ez a robot megpucolni azt. Ezeknél a robot megoldásoknál nekem mindig az a kérdés, és ennél is az volt a kérdés, hogy jó ablakpucoló robot, jó takarító robot, fűnyíró robot, de meg tudja azt a minőséget csinálni, amit mondjuk én meg tudnék csinálni ecettel és újságpapírral. Most erre a rövid és egyszerű válaszom az, hogy nem. Picit bővebb válaszom pedig az, hogy önmagától nem. Szóval, hogyha használsz mondjuk robotporszívót, vagy robotfűnyírót, akkor nagyon jól tudod azt, hogy az első használat előtt érdemes mondjuk a lakást először kitakarítani, nagy takarítást csinálni, mert maga a kis robot, porszívód nem fogja tudni olyan alaposan kitakarítani a lakást, mint te. Viszont arra tökéletesen alkalmas, hogy te kitakarítottad a lakást, utána elindítod néhány naponta, és fenntartja azt a tisztaságot. Na most ugyanaz igaz erre a kis eszközre is. Tehát, hogyha fogod és rácuppantod a pókhálós, létszaros, saras ablaküvegedre, akkor nem fog tökéletes munkát végezni. Viszont ha azt csinálod, hogy lepucolod, csinálsz egy szép nagy takarítást, lepucolod az összes ablakodat, levakargatod róla a szarokat, és utána fogod, és őt hetente, 2 hetente, havonta, ahogy épp kedved van hozzá, fölcuppantod az ablaküvegre, akkor azt a tisztaságot, amit te létrehoztál, azt ő fent tudja tartani. Na de nézzük a Fmartot. Annyira tetszik, Fmart. Mint van az a kutya, az a mém, tudjátok, az a Fmart. Na, tehát itt a Fmart, aminek az alján itt középen található egy hatalmas szívófelület, itt szívja be a levegőt, ezzel tapad rá. Van neki 2 darab ilyen lánctalpa, csak nem láncból, hanem gumiból. Ez azért van így kifejlesztve, hogy jól tudjon tapadni vele az üvegre, de nem karcolja össze. Tehát nem kell attól félned, hogy alászorul valami, és a szépen végig karcolja neked az üveget, mert nem. Tartozéka egyébként rengeteg ilyen cserélhető
felmosó fej, nevezzük így, gyakorlatilag ez az, ahol összegyűjti a koszt, ebből, hát én nem is tudom, egy 8-10 darab biztos, hogy volt hozzá. Nem árulok nagy zsákba macskát, hogyha azt mondom, hogy mi már többször végig takarítottuk vele a lakást, úgyhogy itt van, így néz ki, amikor gyári, ezek a gyáriak, ez pedig a használt és egyszer mosott verzió, de bőven van annyi, hogy akármilyen nagy a lakásod és akármilyen sok üveged van, ezt végig tudod takarítani vele, és ez még nem az összes, mert még a mosásban is van belőle. Mint említettem, jár hozzá egy távirányító, ez egy tökéletesen 100%-ig elég távirányító. Van sima mosása, olyankor egyszer megy végig az üvegen, és van dupla mosása, amikor kétszer megy végig. És ami még nagyon érdekes, az ez a kis cucc, ezt én sose használtam, tehát ez még gyári, ugyanis mi kertes házban lakunk, igaz, hogy vannak hatalmas ablakaink, de nincsenek olyan hű de nagy magasságban. Viszont, ha te mondjuk egy panellakás 8. emeletén laksz, és úgy szeretnéd kint az üveget megtakarítani, hogy biztos, ami biztos véletlenül se essen le, akkor van itt hozzá egy biztosító kötél. Ezt a biztosító kötelet egyszerűen be tudod tekerni a Fmart eszközödbe, és a másik végén találsz egy karabinert. Ennek az a lényege, hogy ezt a szobán belül valahova kirögzíted, az a lényeg, hogy ugye ne feszüljön a madzag, hogy tudjon mozogni az ablakon, és ha bármi probléma történne, és bármi miatt ő leesne, akkor ez a karabiner, illetve ez a biztosító kötél meg fogja fogni, és nem fog lezuhanni a panelház elé a pingpongasztalra. Nagyjából ez erre való, úgyhogy van benne egy pótakkumulátor, ami olyankor, hogyha kevés a szívóerő, vagy kevés a biztonság, amivel ő fent van az üvegen, akkor szól. Végtelenül hosszú tápkábel van hozzá. 2 darab tartállyal rendelkezik, itt látható az egyik, itt a másik, ugye itt vannak benne a kis porlasztók, ezekbe tudod betölteni a vizet. Elvileg csak vizet szabad, nyilvánvalóan én teszt jelleggel kipróbáltam ablakmosó folyadékkal is, egyelőre működik, de nektek nem ajánlom, mert hogyha tönkre megy, emiatt akkor lehet, hogy vennetek kell egyből újra egy ilyet, vagy nem tudom, bármi baja van, akkor a garancia nem fog élni, úgyhogy vízzel használjátok. De milyen érdekes a jövő. Emlékeztek régen, amikor a családban otthon ablakpucolás volt, akkor mindig az volt, hogy napos, száraz, tiszta levegő kellett, hogy ablakot lehessen pucolni, ne essen az eső, stb. Na most, ha ezzel szeretnéd pucolni az ablakot, akkor ezen kívül van még egy nagyon fontos éghajlati tényező, ez pedig a szél. Ugyanis ő szépen eregeti ezt a permetet, ami, hogyha szeles idő van, mint nyilván nekem az első tesztnél, akkor így elfújja a levegőbe, és semmi nem jut az ablaküvegre belőle. Az eszköz ára egyébként olyan 40 és 50 ezer forint között van a Geekbuyingon, de nyilván a videó leírásában találtok vásárlási linket és kuponkódot, amit ha együtt használtok, akkor még ennél olcsóbban is meg fogjátok tudni vásárolni. Ha azt kérdezitek, hogy megéri-e, mondjuk a feleségem erre azt válaszolta, hogy ennél jobb kütyüt én még nem hoztam a házba. Tehát ő nagyon-nagyon elégedett vele. Ha engem kérdeztek, akkor igen, nagyon jól működik, viszont ne felejtsük el előtte egyszer végig takarítani az üvegeket, különben nem leszünk elégedettek a végeredménnyel. Szóval azt tudom mondani, hogy ha utálod az ablakpucolást és lakj akár családi házban, lakj akár kertes házban, a panelben, bárhol, akkor ez a kis kütyű valóban le tudja venni a terhet a válladról. Nagyon kényelmes, nagyon stabil, nagyon megbízható. Van még egyébként ötletem, hogy miket szeretnék itthon robotizálni, úgyhogy azokhoz, hogyha kapok eszközt, akkor nyilván tesztelem és bemutatom nektek, úgyhogy mindenképpen iratkozzatok fel erre a csatornára és kövessetek, ha érdekelnek ilyen kütyük, illetve szeretnétek kuponkódokat kapni hozzájuk. Én köszönöm, hogy itt voltál velem, vigyázz magadra, és jó takarítást! Szevasz!